100 speedes. Hát az nem. Kidobja. És itt elbasztad a voltra. Ha fog állni. Nem, mert kell kettős van. Hát fogsz izé, hagyjad neki. Kidobja. Na vazdag, így kettes. Hol a váltót szerelük? Ja, úton így is. Ez nagyon durva, te. Valami nem kerek, kicsit elbasznak volna a váltó. 4-es ramszal. Na. A kettő nincs. Akkor 1-3-ba. Na, most belettem itt. Na, jó volt. Be kell melegedni a olajnak. Ha, biztosan. Az ott az íven áll. Toljunk már neki tolja a szarját. Tudod, visszafelé, fölfelé kicsit. Hát, ha úgy van, hogy ezért, ilyen van.